Üdvözlök mindenkit! Február 1-e van, hétfő. Ma megyünk haza, és mint ígértem, eljövünk ide, vannak ilyen öregebb autó kiállítás. És rögtön egy Rolls-Royce-szal indul, és itt van mennyire lehet majd látni, milyen neve van, meg ki építette, meg mikor. És az ára, amit ír itt, 1.250.000 amerikai dollár. Próbálok lassan menni, de nem tudom, hogy még mennyi memory van ezen a kártyán. Itt egy Mercedes, ez csak 22.988-as 566-os Roadster. És itt meg az öreg John Wayne megjelent. Lehet, hogy az övé volt valamelyik kocsi itt, gondolom. Oh wow, it's a 1954-es Nash Haley. Próbálom mutatni, nem tudom majd, hogy jön ki a képen. Nash Haley Le Mans Q 1954-es, $350,000. Itt nem csak kiállítva vannak a kocsik, hanem meg is lehet venni. Nem lehet bemenni, sajnos van itt ilyen szallag. Na, ez gondolom tetszeni fog a rallisoknak otthon. Van egy-két lámpa elő, úgy látom. Meg jó néz ki, elég szélesre ki vannak véve a kerekek. És ez egy 1986-os Ford RS200 Evolution. És ez Ford in Europe, szóval ezt Európában volt direkt csinálva. Most ezt meg lehet venni $550,000. Sajnos motorház nincs kinyitva, Pirelli gumik ugye, ezt nem tudom megmutatni. Belül amennyire lehet látni, gyerekek, megpróbálom. Meg egy öreget. Corvette 1964 Chevrolet Corvette Roadster. Ez csak 115,000. Megyek egy kicsit gyorsabban, mert itt sok autó van, nem tudom, mennyit tudok fölvenni. Na, itt az olaszoktól egy 1972-es Lamborghini. 200,000. Jó színe van. Érdekes a hátulja is, ahogy ugye ki van alakítva. És ebben még ilyen nagy kormány is van, még akkor nem volt olyan kisebb kormányok. Na, itt jön egy öregebb szépség. 1928-as Mercedes-Benz. $135,000. Úgy látom, hogy itt is 3, meg másik oldalon is 3 kifogó, azt gondolom, hogy 6 hengeres. És 2 személyes, ugye? Itt egy másik Merci. 87-es, 560-as, $30,000. Öreg Caddy, itt úgy meg, hogy csak Cadillac. Elég hosszú, gondolom jó nehéz is. Biztos ebben van egy 500 kubikincses motor, power steering, ebben már vannak dolgok, de nem írja, hogy hány lóerős, vagy milyen motor. Cadillac Eldorado, 32,000. Megint egy Merci. Csak egy fekete kívül belül, 500-as SEL, 22,000. Ez nem valami különleges, de szép bőrülések vannak benne. Itt van egy motor, aki szereti ezeket a mostanában gondolom otthonos tévén mutatják, Chopper. Ez azt mondja, hogy display only, ez ki van állítva, de nem eladásra. Ki vannak téve jó a kerekek, ugye itt elő. Ez igen. Ennek már lehet jó hangja. És a kipufogó másik oldalon már nem látom innen, de elég jó előre megy.
Grand Salon. Szóval itt, gondolom itt vannak az öregebb érdekességek. Na, ez valami érdekes autó itt, meg nem mondom milyen. Oh, maybe made in China, ja, kínai. Valamilyen kínai gyártmány, gyerekek. De jó néz ki. Sorry. Oh, ez biztos ott volt ilyen president vagy ilyesmiknek valaki kínaiak csinálták. Na, azt nem is tudtam, hogy ők is csinálnak. 1974-es Hongqi limuzin. Azt mondják, hogy körülbelül 1 milliótól 1,5 millióig az értéke. Mondom, nem sokat csináltak belőle. Oh. 1967-es Ferrari 330-as GTC, ez megint nem eladó, de jó színe van ennek is. Sajnos a motorok, hogy nem nyissák fel, hogy nem lehet látni. És megint egy nagyobb Rolls-Royce, ez gyönyörű. Ezt elfogadnám. 1977-es Rolls-Royce Phantom Price, azt mondja inquiry, hogy kell kérdezni. Hát ezt gondolom ez is a millió, 1,5-2. Hát, ja, ez is egy nagyon különleges. Belül még egy bár is van, amit lehet látni. Micsoda ülések. Az igen. Ebben aztán már van minden. Na, itt egy öreg gangster car. 1927-es Pierce Arrow limuzin. Jó néz ki. Ez is, de szépen ki van csiszolva. Mindjárt megnézzük, hogy milyen nevű, vagy mi ez. 1933-as Packard. 295 000. Azt mondja, hogy 8 cylinders, 8 hengeres. Full synchronized transmission, szóval váltó szinkronizált. Marha jól néz ki. Ez igen. Szépen meg van csinálva. És hát ugye, ha mentek kempingezni, itt be lehet tenni dolgokat. Meg azt hiszem, itt hátul kinyílik, oda is lehet ülni, ha jól tudom. Lehet, hogy nem jól tudom. Na, itt egy gyönyörű fehér Rolls-Royce, gyerekek. Ez igen. Azt a mindenit. Szép. Megnézzük milyen éves, 1966-os. És csak $1,250,000. Az igen. Na, itt megint valami amerikai elnök, vagy kinek volt ott. Ja. 1960-as Lincoln Continental Limousine, President John F. Kennedy-nek volt ez a kocsija. Azt mondja ez is, hogy nem eladó. De ez volt a Kennedy-nek a kocsija? John F. Kennedy-nek? Ez igen. Na, ez is a John Kennedy volt, ez egy 63-as Lincoln Continental. Ez se eladó. Wow. Lehet, hogy ebben volt, mikor lövöldöztek, de nem érje. Ja, azt mondja, hogy igen. Azt mondja, hogy november 21, 1963, ez volt a limuzin, amivel a President John F. Kennedy és a First Lady Air Force Base Fort Worth to Hotel, Texas, és a következő nap have a speech, szóval volt egy ilyen interjú, hogy úgy mondjam. Azt mondja, hogy 2 óra múlva már nem volt életbe. Érdekes, megint egy öregebb Rolls-Royce, 1960-as. Na, még itt hamar visszamegyünk errefelé. Nem akarom, hogy lemerüljön, megint egy Rolls-Royce. Valami fekete csoda. Ez pedig 67-es Rolls-Royce, $5 millió. Azt mondja, hogy formerly owned by ez valaki híres, meg nem mondom, hogy ki az, Red Skelton. Nem tudom, hogy ki ez a Red Skelton, gyerekek, de mindegy, $5 millió. Na, megyünk át a másik oldalra.
Elnézést, most kicsit gyorsabban megyek. Ez pedig itt a 37-es, 1937-es Rolls-Royce. 295 000. Na, itt meg megmondják a szerencsédet, az öreg. Zoltár, nem Zoltán, hanem Zoltár. Megmondja a szerencsédet. Na, bejövünk, itt már lesznek inkább ilyen sportkocsik, úgy látom. 67-es Chevrolet Corvette, $200,000. Itt vannak a adatok, ha valakit érdekel. Ja, öreg Volkswagen, még ez is van. Azt mondja, csak 33 mérföld van benne, és ezt csak megvették, ezt garázsba tartották. 1985-es Volkswagen, ezt se eladom. Itt van egy Volkswagen Bug. Öregebb, felszerelve mindenféle dolgokkal. Super Beetle, ez is csak display. Egy kis miniszak, valaki épített ilyet. Ez igen, ez meg nem sem, még ilyet nem is láttam, ez milyen kocsi, gyerekek. Ez egy 1971-es Bradley GT. Igen, arra jól néz ki, és ilyen festése is úgy van, hogy ilyen, mint olyan szemcsék lennének benne, vagy mi. De jól néz ki. Kis sportkocsi. Jól néz ki. És itt meg még van egy Chrysler van is. Na tessék. Micsoda dolog. Ja, egy Chrysler. Oké, MG. Akkor ide kijöttem, a feleségemnek volt egy ilyen hasonló, nem ilyen, persze nem ennyire jó karbantartva, csak egy kis sima MG. Ez azt mondja $62,000 és $65,000. Elmegyünk ezen az oldalon, és visszajövünk a másik oldalon, gyerekek. Vagy nem, elnézést, megyünk erre, és visszajövünk a másik oldalon. Na, itt meg vannak ezek a híres, ugye 53-as száma, ez benne volt a filmben, és ezek a Volkswagenok, van itt belőle egy, ami teljesen rendben van hozva. Herbie, ugye úgy hívják, és itt van, hogy a Ladbag úgy hívták. Ez benne volt a filmben. Szóval ez az eredeti. Ugye ez már elég jó rozsdásodik. Yeah. És ez az eredeti, ez a Disney, mivel hogy benne volt és eredeti, $325,000 kérnek érte. Így ahogy van. Ez megint csak ugye benne volt, de ez már ki van megint sportosítva. Ez is $325,000, ahogy így van, de ez már ilyen rally, meg van csinálva. Elmegyünk erre, itt van egy gyönyörű Porsche. És 72-es, ebben is csak 11,000 mérföld van, $250,000. 72-es Porsche 911i Targa. Megint egy Packard, egy amerikai kocsi. Megint egy Packard. Chevrolet Impala 64-es. Chevrolet Impala. Azt mondja, hogy 425 lóerős, és 4 sebesség van benne. És mostani ára, így ahogy van, $175,000. Elég szép hosszú kocsi. Biztos jó fekszi azóta. Mindig ilyen álmom van, ha egyszer sok pénzem lesz, veszek egy ilyen öreget, gyönyörű amerikai kocsit. Majd egyszer. Ez is meg lesz. Na, itt megint visszamentünk a sportosabbra. Ezt mondom, egy Dodge, ja. Ez egy 2009-es Dodge Viper. Ebben is csak 465 mérföld van, $125,000. És azt mondja, hogy 60-ig megy föl 2,25 szekund alatt. Mondom, ez mérföldben, szóval 0-tól 60-ig
Ez körülbelül majdnem pont 100 km, 96-97, 2,25 másodperc alatt. Nem rossz. Itt vannak ilyen öregebb Peugeot ezek? Ja, egy-két öregebb Peugeot. Hoznak ide, hogy öregebb európaiakat is, van, aki azokat szereti. Ez csak egy Oldsmobile, azt hiszem. A Buick, elnézést. Buick. De itt van jobbra egy jobb, amit gondolom ez jobban fog tetszeni, gyerekek. Okay. Ez jól néz ki. Megnézzük, hogy milyen versenyeken szerepelt ez. Ez egy 983-as Lancia LC2-es Martini Race Car. Ezt mondja, hogy 83-ban ez volt az első, és 84-ben is az első 10.000 kilométeres, vagy 1000 kilométeres volt a verseny. Lancia 720 lóerő, 8-as motor, és az ára így, ahogy van most, annak sok pénze van, 750 000 dollár. Na, erre megyünk gyorsabban, itt már csak vannak, vissza kell mennem a másik oldalon. Most nem is beszélek, gyerekek, csak ezeket bemutatom. Itt egy Shelby GT Cobra, egy Mustang, még ez is úgy itt a muscle carok. Itt vannak adatok róla, és 150 000 dollár. Ja, itt már csak megyünk. Öregebb Merci, 22 000. Megint egy Ford, 80 000. Egy igen öreg Merci, 71-es, 165 000 dollár. Cadillac, 32 000 dollár. Mercedes, 30 000. Na, itt van egy jó kis... No, azt hiszem, hogy itt voltunk, gyerekek, én rossz irányba jövök. Elnézést. Oké, megyünk vissza a másik irányba. Eljöttem a rossz irányba. Elnézést. Oké, visszajöttem a másik sorra. Elnézést. Nem jó irányba mentem. 990-es Jaguar. Ez megint egy... azt hiszem, hogy megnézzük, ez milyen. A másik oldalon van kitéve. Majd visszamegyünk arra. Akkor elmegyünk ezen az oldalon először. Ez egy kis sportkocsi. 1962-es Morgan Roadster. 49.550 dollár. Jól néz ki. Öregebb Ford. Ilyen kis pick-upnak van megcsinálva. Úgy hívják 57-es Ford Ranchero. Ez megint azt mondja, hogy nem eladó. Na, itt van egy megint jó kis, azt hiszem ez Pontiac. Jól néz ki. 998-as Pontiac White Track Grand Prix. Daytona Pepsi 400-oson ez volt a pace car, fölvezető car. Nem éri ezt se eladó. Ott van egy Pepsi Ford Daytona. Jól néz ki. Na, aztán ez meg egy öreg tűzoltók, ugye? Hát, meg lehet nézni a motort. Ez igen. Itt még voltak düböttyúk. Azt a mindenet. Ez igen. Ha, marha jól néz ki. 1923-as Ahrenz Fox Fire Truck. Szóval kb. 150 000 dollár. Azt a mindenet. Marha jól néz ki. Micsoda gumik vannak ugye még ötten, csak nem is volt felpumpálva, csak ilyen kemény gumi, hogy úgy mondjam. Marha jó. Na, visszamegyünk erre, és akkor lemegyünk a másik oldalon. Alfa Romeo 64-es, 325 000. Ez is régiség. De jól néz ki. Bentley, 1955-ös Bentley. Azt
azt mondja, csak egy a 7, amit csináltak, szóval 7-et csináltak csak ebből az összesen ezekből a kocsikból, és az az egyik, és 400 000-ért meg is lehet venni. Chevrolet Corvette megint 67-es, 80 000 dollár. Ez már egy komolyabb Jaguar, vagy Jaguar, ahogy akarjátok mondani. Jó színe is van. 994-es Jaguar XJ 220-as, ebben is 735 km mérföld van, azt mondja. És 450 000 dollár. Marha jól néz ki, ez igen. Na, sportkocsiba ez meg is felállna. Ez igen, ez nagyon jó formája van. Jó fekszi az utat, gondolom. Oké, elmegyünk visszafelé, gyerekek. Na, egy öreg BMW. Not for sale. 936-as. De azt mondja, hogy ez se eladó. Itt jön még egy Rolls-Royce 65-ös. Azt mondja, hogy ebből 20-at csináltak, ez az egyik a 20-ból. Ez megint valami különleges. És 225 000. Na, öreg Chrysler. Ezek az 57-es Chrysler 300-as C Convertible. 145 000. Fekete Cadillac. És azt mondják, hogy erről annyit kell tudni, hogy Marilyn Monroe ezt csinálta az egyik filmbe, elnézést, Marilyn Monroe ebbe utazott, vagy ezt használta, amikor a filmet csinálták, amit úgy hívnak a filmet, hogy a Bus Stop. Szóval Marilyn Monroe ebbe utazott a Bus Stop filmbe, 55 000 dollár. Marlene, itt is van egy kép róla. Na, megint egy szép kis Corvette. 21.800 mérfölddel, 993-as. Jó néz ki. Buick. Laca, ilyen krómizék vannak ezeken, öregebb kocsikon. 50 000 mérfölddel van. Szépen rendben van akkor ez is. Na, megint egy öreg Royce. Szép piros. 1964-es Rolls-Royce Silver Cloud 3-as Drophead Coupe. 650 000, az igen. Azt mondja, hogy a Prince Jeffrey, a brunei szultánnak a bátyja, aki volt az a kocsi. Hát ugye, olajból bejött a pénz, 650 000 dollár. Ford RS 200, 275 000. Az igen? Nem voltam az ilyen drága. Az igen. És azt mondja, hogy ez a jobb oldali kormányos. Ja, szóval ez ilyen európai. Angol se európai. Angol vagy Ausztrália, vagy itt hol mennek ugye a jobb oldala. Jó néz ki. Na, megnézzünk, van itt egy öreg Jeep is mindjárt. Ha már onnál tartunk, itt van egy 53-as MG, 32 000, szép kis kocsi. Na, itt van egy eredeti Jeep, eredeti amerikai Jeep, amit ugye kezdtek használni a második háborúban. A 42-es Ford GPW Military Jeep, azt mondja, ez megint, hogy nem eladó. Na, itt van egy szép, fekete, hosszú Pontiac, 62-es Grand Prix, 305 lóerő. Jó néz ki. Megint nem eladom. Visszamegyünk itt a másik oldalra, gyerekek. Mert ez megint valamilyen versenyző volt az a kocsi. De azt hiszem, hogy a másik oldalon vannak adatok, szóval elnézést.
Ja, ez megint a Ford 86-os RS300, 275 000. Ez igen. Sorry guys. Oké, azt mondja, hogy 1981-es Porsche 924-es GTR 325 000. Azt mondja, 0-tól 60-ig, 60 mérföldig, 5 másodperc alatt. Mercury 1950-es, 45 000. Na, megint egy másik sportkocsi, ez egy Audi, 1988-as Audi 200-as Quattro Transam Race Car. És első, második, hatodik, első, negyedik, ötödik volt egy-két helyen, és 450 000 meg is lehet venni. És itt jön megint csak egy 1986-os Sauber C8-as Mercedes Race Car, 750 000 $. Wow. Ez volt a 85-ös 24 órás Le Mans versenyen. Úgy látom, hogy 8 hengeres turbo is van rajta, 5 literes motor, valahol biztos rajta van lóerő is, de nem látom, 750 000. Itt van megint egy gyönyörű Rolls-Royce, gyerekek, micsoda gyönyörű festék is, ez igen, belülről is, 2002-es Phantom, az igen. Megint csak nem eladó. Wow, ez igen. Gyönyörű belül is, gyerekek, gyönyörű. Ez már aztán kényelmes lehet. Micsoda kerekek, micsoda ez. Króm mindenhol, gyönyörű. Egy öregebb. 61-es 300 000. De ez előző, ez gyönyörű volt, erre vissza is megyek. Ez a legszebb Rolls-Royce, amit eddig láttam. Ez gyönyörű. Belül is micsoda ülések, gyerekek. Ez már aztán kényelem. Azt hiszem, hogy ilyen különleges fa belül is, amik vannak, lehet látni, nem tudom, hogy milyen fajta, de gyönyörű, ahogy belül is ki van díszítve. Na, ezeken mindenféle nevek vannak. 63-as Chevrolet Nova Memorial Race Car. Ez megint nem eladó. Ez a iraki vár, ezeknek van debütálva. A US Marine, akik ott meghaltak, azoknak a neve van rajta. Sajnos van elég sok, ugye, amit lehet látni. Itt van Marines, The Few, The Proud. Ott van mindenkinek a neve. És itt van a Hammer, 995-ös, 95 000 $. Megint egy sportkár. És egy öreg Ford, még ezt megnézzük, aztán mennem is kell, 38-as Ford. És a Metallica-nak az énekes a James Hetfield, aki most 60 000 $. Érdekes, mert ezen is dupla kerék volt hátul. De jól néz ki, szépen helyrehozták. Érdekes az eleje is, hogy akkor még hogy csinálták. Oké, gyerekek, azt hiszem, hogy erről ennyit.